Hét országon is túl volt egyszer egy király. Egyszer, mikor vadászgatott, úgy elveszett az erdőbe, hogy sehogy se talált ki. Bár csak valaki kivezetne ebből az erdőből, még egy zsák pénzt is adnék neki. Gyere ki utánam, én kivezetlek. Ki es vezette? Tudd meg, te király, nem kell nekem se pénzed, semmit sem, hanem add nekem azt, ami, ameddig te itt voltál az erdőben, addig lett, és amikor eljöttél, még nem volt. Gondolta magába a király, hogy mi lehet, vagy egy macskám született, vagy miféle. Hát menjen haza, futnak elejébe. Jöjjön hamar, felséges királyom, mert olyan szép király kisasszonyka született, hogy a napra lehet nézni, de arra nem. De hogy szavamat össze ne keverjem, az a kicsi emberke azt is mondta, hogy mikor 15 esztendős lesz, hát érte ő, s elviszi. A király, mikor megtudta, hogy neki melyen szép leánykája született, nem tudta, hogy sírjon-e vagy örvendjen. Azt mondja a felesége, hát nem örvendesz. Jaj, örvendek, hogy ne örvendenék, mondta a király. És elmondta, hogy ő hogy járt. No, telt múlt az idő, megnőtt a király kisasszonyka, 15 esztendős lett, és egyszer csak jött az ördög. Hát ez a kicsi emberke, az ördög volt. Eresz ki a leányodat, király, mert eljöttem érte. Jaj, jaj, jajgatott a király, jajgatott a királyné. Mit tudjunk csinálni? Hamar ott volt a liba pásztornak a leánya, és felöltöztették aranyos gyémántos gúnyába, még koronát is tettek a fejre, és kinyitották a kaput, kieresztették. Az ördögnek volt egy talicskája, és abba beléültette, és elborungozott vele. Hát, amikor viszi, egy víz mellett kellett elvigye, és ott erőst sok libák feredtek. Mikor meglátták a libapásztornak a leányát, elkezdtek gágogni. Gigá, gá, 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 hová mész te libapásztornak leánya? Menjen a pokolba, viszen az ördög. Hát nem te vagy a király kisasszonyka, mondja az ördög. Nem, hát, én a libapásztornak a leánya vagyok. Megharagudott, kifordította a talicskát, ott hagyta. Vissza a királyi palotához. Hallod-e, te király, add ki a leányodat, mert összetöröm a kaput. Jaj, jaj, jajgatott a király, a királyné, mit tudjunk csinálni? Ott volt a disznó pásztornak a leánykája. Felöltöztették aranyos gyémántos gúnyába, még koronát is tettek a fejbe, és kieresztették a kapun. Röf, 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 hová mész, disznópásztor leánya? Menjek a pokolba, viszen az ördög. Hát nem te vagy a király kisasszony? Nem, hát én a disznópásztor leánya vagyok. Hallod-e, te király? Nyitsd ki a kapudot, s add ki a király kisasszonykát, mert elgyújtam a palotádot. Megejett a király a királyné. Nagy keserves könyhullatások között felöltöztették a király kisasszonykát, s kieresztették a kapun. Megragadta az ördög nagy örömvel, beleültette a talicskába, és elvitte a pokolba. Ott volt még egy olyan forma fiacskája, Jancsika, azt is úgy lopta valahonnan. Kellett dolgozzanak, Jancsika az udvaron szorgoskodott, istállóba. A király kisasszonyka sütött, főzött, takarított, kiszolgálta az ördögöt. Telt múlt az idő, Jancsika és a király kisasszonka együtt voltak örökké. Egyszer azt mondja Jancsika, hallod-e, király kisasszonykám? Meg kéne szökjünk mű ettől az ördögtől. Hát, ugyan bizony, hogy tudnánk megszökni? Én tudok varázsigéket, megtanultam az ördögtől, és a seprőre rámondom, megtöbdösöm, s az felel helyettünk, ha keres az ördög. Hát ez jó lesz. Megvárták, hogy az ördög elaludjon, és akkor a seprőt az ajtósarkához kiállították, Jancsika megtöbdöste, tötty seprő, beszéljél helyettünk, ha kérdez az ördög. Na, felébredt az ördög. Hol vagy, király kisasszonyka? Hozd csak ide a ruhámat, hogy öltözzek fel. Mindjárt menjek. Feleli a seprű. Várt egy kicsit az ördög, megint mondja.
Húzod-e már a papucsomat? Mit csinálsz olyan sokáig? Ne! Itt vagyok, mindjárt megyek. Na megálljatok, haszontalanok! Hol vagy te, haszontalan leányka? Itt vagyok. Hol vagy, inasom? Üljél fel gyorsan egy lapátra, s lobagodj utánok a levegőtől őket, s hozd vissza nekem! Jancsika, úgy viszket a bal fülem, nézzél csak vissza. Visszanéz, Jancsika. Jaj, király kisasszonykám, jöjj az ördögnek az inasa, ér utól mindjárt. Hamar, belőlem lesz egy öreg pap, vessünk kecskebukát, s belőled lesz egy templom. Úgy es lett. Hallod-e te, öreg pap? Nem láttál egy Jancsikát, s egy király kisasszonykát erre menni? Az öreg pap erőst úgy tette, mintha imádkozott volna. Ábelesz, kóbelesz, ábelesz, kóbelesz. Hallod-e te, vén öreg pap? Nekem ne ábelesz, kóbelesz, hogy, hanem mondd meg, láttál vagy nem láttál erre járni egy király kisasszonykát, s egy Jancsikát? Ábelesz, kóbelesz, ábelesz, kóbelesz. Az ördögnek az inasa visszajut a lapátra, s visszalovagolt a pokolba. Akkor kecskebukát vette, s a templomból megint király kisasszonka lett, s a papból Jancsika, s mentek tovább. Na, láttad-e őket? Utolérted-e? Visszahoztad-e? Nem láttam én senki, csak egy templomot, s egy öreg papot. De az olyan bolond volt, hogy akármit kérdeztem, azt mondta, hogy ábelesz, kóbelesz. Ajj, hát azok voltak. Hol a másik inasom? Hamar egy tüzes hasalóra üljön fel, s repüljön utánuk. Jancsika, úgy ég a jobb fülem, nézzél csak vissza. Nézz vissza, Jancsika, hát. Jöjj az ördögnek a másik inasa a vasalón. Jaj, belőled lesz. Király kisasszonyka, vessél kecskebukát, egy nagy tábla búza, én es vetek kecskebukát, s belőlem lesz egy csősz, majd őrzöm a búzát. Odaért az ördögnek az inasa, leereszkedett. Hallod-e te csősz? Nem láttál erre jön egy király kisasszonykát, s egy Jancsikát? Hes, verebek, hes, galambok, hes. Nem azt kérdeztem, hogy hes, verebek, hes, galambok, hanem hogy láttál-e ére jönni egy Jancsikát, s egy király kisasszonykát. Hes, verebek, hes, galambok, hes. Hát ezes megbolondul. Azt mondja az ördögnek az inasa, s visszalovagolt a pokolba. Na, láttad-e őket? Nem láttam senkit, csak egy nagy tábla búzát, s egy buta csőzt, aki hajtotta a galambokat, s a verebeket. Jaj, hát azok voltak, jaj, haszontalanok, magamnak kell elmenni. Jaj, Jancsikám, úgy ég a nyaka csigám, nézzél csak vissza. Jaj, király kisasszonkám, jöjj most az ördög utánunk. Hamar, belőled lesz egy aranykacsa, s belőlem egy nagy halastó. Na megálljatok, úgy es tudom, hogy tikvattok. Meghoglak én, s visszaviszlek azt a ponciusát. Hát akkor bement a vízbe, hogy megfogja az aranykacsát, de az csak úszott bejebb, úszott. Ment az ördög után, addig úszott bejebb, hogy a közepi beért a legmélyebb vízbe, s oda belé fulladt. Akkor kecskebukát vettek, s a halastóból visszalett Jancsika, s az aranykacsából király kisasszonka. S elmentek a király kisasszonkának az országába. Örvendezett a király a királyné, nagy lakodalmat csaptak, s még ma is élnek, ha meg nem volt.